Jó reggelt kívánok! Fogbetegség vagy foghiány esetén minden protetikai vagy fogászati kezelés elsődleges célja az, hogy az eredeti természetes állapotot a lehető legpontosabban állítsa helyre. Nos, ha kevés fogunk van, akkor ezt a célt a lehető legnehezebb elérni. A fogorvostól való félelem és csak a legutolsó pillanatban való fogorvoshoz fordulás, amikor már tényleg nagy a baj és már tényleg komoly fájdalma van az illetőnek, akkor jelentkezik nálunk. Ilyenkor nagyon sokszor már nincs olyan technika, amivel azt az adott fogat meg lehetne menteni. Éles határvonal kezd húzódni a kézzel készített és a géppel készített fogművek vagy fogpótlások között. Nem kell a kezünkkel viaszból felépíteni ezt a koronát, utána megfogni a fúrót és nekünk kézbe kifaragni, hanem ez mind-mind virtuálisan történik. A fogászati implantáció egyre nagyobb teret hódít a 21. századi fogászatban, mert a korszerű beültetések alkalmazásával a szükséges restaurációk, például a részleges vagy a teljes fogpótlás a saját foganyag felhasználása nélkül végezhetőek el, és ezek az implantátumok sokkal stabilabban rögzíthetőek. A pácienseink jelentős többségét érinti maga a foghiány. Azt gondolom, hogy arra vezethető vissza, hogy Magyarországon még az utolsó 10-15 évben is bizony találtunk olyan egészségügyi oktatásban olyan hiányosságokat, és most elsősorban óvodákra, általános iskolákra gondolok, ahol a helyes szájápolásnak a megtanítása az nem mindig tökéletesen zajlott. Visszagondolunk az elmúlt 50-60 évre, akkor ez még inkább így volt. Emiatt aztán a fogelvesztések száma az viszonylag magas Magyarországon, ami vezet gyakorlatilag a foghiányos állapothoz. Éles határvonal kezd húzódni a kézzel készített és a géppel készített fogművek vagy fogpótlások között. Azt hittük sok-sok időn keresztül, hogy mint általában a kézzel készített eszközök sokkal mívesebbek. A kézi munkáról nem mondtunk le, de miután az anyagok is változtak, ezért az anyagváltozáshoz szükséges volt egy másfajta megmunkálás. Addig, ameddig különböző fémekkel dolgoztunk, ezek túlnyomó részt viszonylag egyszerű eljárással önthetőek voltak. És most elkezdtünk sok évvel ezelőtt, de most már napi szinten dolgozunk olyan anyagokkal, amiket nem tudunk önteni, illetve aminek a megmunkálása más eszközöket kíván. Ugye itt a határvonal, nagyon fontos része persze a biológiai oldalon is a fémmentesség. És a fémmentesség okán most egy cirkónium-dioxid nevezetű anyag az, amit mi leggyakrabban használunk. Ezt nem lehet megmunkálni sehogy másképp, csak valamilyen maró eszközökkel. Elég komplikált az előállítása magának a cirkónium-dioxidnak, és ezt tárcsa formában, vagy valamilyen formában megkapjuk, amiből nekünk ki kell marnunk azt a fogformát, vagy legalábbis azokat a vázakat, amire aztán majd rákerül az a kerámia, ami inkább a művészi vagy a szobrászati oldal, és a másik oldal egy abszolút ipari gyártásszerű. Azért mondom, hogy ipari gyártásszerű, mert az eszköz, amivel dolgozunk, az 50-60 éve megvan az iparban. Ezt CNC marógépeknek hívják ezeket, valamikor lyukkártyával vezérelték, ma már az ipar is számítógéppel vezérli ezeket az eszközöket. CAD/CAM-nek hívják, ez egy mozaik szó, ez egy angol mozaik szó, és azt jelenti, hogy a tervezés is számítógéppel van támogatva, illetve a gyártás is. Két számítógép segíti a munkánkat, így történik a szkennelés, a mintának a szkennelése és a tervezés.
Tehát ez a CAD rész és a CAM rész, amikor egy másik számítógép segítségével legyártjuk magát a munkát. A fogorvostól való félelem és csak a legutolsó pillanatban való fogorvoshoz fordulás, amikor már tényleg nagy a baj és már tényleg komoly fájdalma van az illetőnek, akkor jelentkezik nálunk. Ilyenkor nagyon sokszor már nincs olyan technika, amivel azt az adott fogat meg lehetne menteni, és a fájdalom megszüntetésnek csak egyetlen egy lehetősége van, maga a fogelvesztés. Az egyediség természetesen megmarad, hiszen mindenkinek teljesen más a száj berendezése, másképp néz ki belülről a szája. Az egyediség megmarad, ugyanúgy lenyomatot vesz a fogorvos, ugyanúgy abból a fogtechnikus mintát készít, és a mintakészítés után jön a változás, mert ezt eddig utána kézzel megmintázta rá azt, amit neki csinálnia kellett rá. Ez most megváltozott, mert van egy szkenner, a szkenner 3 dimenzióban lemásolja ezt a mintát, és a 3 dimenzióban elkészült mintára egy számítógép program segítségével helyezi rá azt a fogpótlást, ami a váza annak a kerámiának, amit rá fogunk tenni. Egy az egyben ez a csomag. Ez igazából csak ekkora. A saját szememmel kellene megállapítanom a pontosságát a koronának, akkor azt így látnám. És a CAD/CAM-mel pedig lehetőségem van felnagyítani akár ekkorára is, tehát sokkal pontosabban tudok dolgozni, a végeredmény is, a korona is ennyivel pontosabb lesz. Mindig arra a fajta megoldásra szoktunk törekedni, hogy ha lehetőség van rá, és értelmes és hosszú távon meg lehet menteni egy fogat, akkor természetesen az összes fegyvert, ami a kezünkben van, ennek érdekében azt megpróbáljuk bevetni. Ha viszont egyértelmű, hogy nincs értelme küzdeni azért a fogért, mert nincs olyan eszköz, amivel ezt hosszú távon mind az esztétikumát, mind a funkcióképességét vissza lehet állítani, akkor attól a pillanattól kezdve csak a fogpótlásnak a minőségére, illetve annak a típusaira, ami megvalósítható, azzal foglalkozunk, és ez a fő cél, és ezt próbáljuk a betegeink felé is elmagyarázni, megértetni velük. Az iparból kapott vagy kölcsönzött pontosságot próbáljuk meg az egyébként megszokott fogtechnikai munkákkal egyesíteni. Ehhez